Sziasztok gyerekek! Hanvas Bélának, ennek a nagyszerű embernek, ha jól emlékszem, a Scientia Sacra című kötetében van egy fejezet, aminek az a címe, hogy a kereszténység válsága. Azt hiszem, hogy a harmadik kötetben van, mert az első kettő a keleti vallásokkal foglalkozik, és a harmadik a kereszténységgel. És hát ő egy egész fejezeten keresztül fejtegeti ki, de zseniális meglátásokkal a kereszténység válságát, ami mára hát szinte közhelyi élet, hiszen a vak nem látja azt, hogy válságban van a kereszténység. És bennem is született egy gondolat, hogy én mivel magyarázom, és azzal magyarázom, hogy látom a kétségbeesett igyekezetet a kereszténységben, ahogy próbálják Jézus tanítását terjeszteni, és elkeseredetten próbálkoznak mindenféle eszközökkel, de Jézus tanítása nem leértékelt bóvli, hogy házalni kelljen vele. És akik házalnak vele, azok nem Jézus tanításával házalnak, hanem annak egy silány utánzatával. Éppen ezért ugye csak arra gondoljunk, hogy Jézusnak mindenki előtt menekülnie kellett a csónakba, a Genezáreti tavon, föl a hegyre, hogy a követők, a rajongók, az érdeklődők ugye össze ne nyomják, sokszor titkos utakon kellett kislisszolnia egy házból a hátsó kapun, mert akkor a tömeg várta kint, hogy ne jutott volna el a céljához, hogyha az első kapun megy ki. És ma pedig ugye lasszóval akarják fogni a hívőket, és akkor valahol nem jól adjuk elő az Isten országához vezető utat, és ahhoz, hogy azt előadjuk, ahhoz elsősorban nekünk magunknak, keresztényeknek kell eljutni Isten országában. És aki eljutott, az olyan vonzerőt fejt ki, hogy nem kell neki házalni vele, hanem ahogy a méhek ugye röpülnek a mézes kancsó felé, úgy fognak az emberek hozzájuk menni. Jézus megmondta, nálánál is nagyobb csodát tesz, aki benne hisz. Tehát a hitünket kell erősíteni, meg kell tapasztalnunk a bennünk élő Isten országát, és akkor nem kell házalni azzal, hanem az magához fogja vonzani az embereket, ahogy a Jézus is mondta, hogy az Atya magához fog vonzani mindenkit. Ezt javaslom, gyerekek, erre kell rágyúrni, és ha boldogok vagyunk, hogyha árad belőlünk az Isten országa, akkor nekünk is majd legfeljebb bujkálni kell az érdeklődők elől. Sziasztok, gyerekek, hello!